With our 18 partners and 14 strategic partners from 11 European countries, we will gather and share knowledge in forest-based industries, in the Industry 4.0, try to create a replicable, modifiable and applicable model for transformation towards Industry 4.0 for the forest-based industry value chain. By joining our pilot environments, which will be launched today, companies will have the opportunity to collaborate with each other, learn from each other, share knowledge, talk about common problems they're facing in their everyday businesses, and that way learn from each other and find common solutions. But apart from mutual cooperation in the business sector, they will also have the opportunity to collaborate with different stakeholders across academia, policy, civil society sectors, and that way we will put them in transnational and interdisciplinary settings for them to share their knowledge and find solutions to their operational problems from every day. Egy Duna stratégiás projektről beszélünk, uniós projektről. Amikor a projektet elkezdtük írni közösen a horvát kollégákkal, meg az osztrák kollégákkal, akkor arra gondoltunk, hogy a faipart egy kicsit fancybbé kell tenni, meg kell segíteni a faipart, egy picit kapcsolatokat kell teremteni a design résszel, a mechatronikával, azért, hogy új termékek tudjanak születni a faiparban, új és nem csak új, hanem digitalizált, meg modern termékek tudjanak születni. Ezért született ez a konzorcium. Kellenek olyan gondolati modellek, amelyek alapján egy faipari ágazati megújulás történhet. Ezek a közvetlen Európai Uniós támogatású projektek elsősorban arról szólnak, hogy valamilyen modellt dolgozzunk ki arra vonatkozóan, hogy egy ágazatban vagy egy iparágban változás történjen. Most már a második évet kezdtük el, és ebben az évben az egyik legfontosabb feladatunk, hogy úgynevezett pilot environmenteket alakítsunk ki. 4 szempontból kell megalkotnunk azt a modellt, amiből létre lehet hozni egy változást előidéző együttműködést. Ez az egyik természetesen a vállalkozások, a másik a szakpolitikai változások és javaslatok, kutatásfejlesztési javaslatok, és a társadalmi kapcsolatai az iparágnak és a cross-szektoriális együttműködések. Magyarországról 2 pécsi partner képviseli a projektben a szakmai tevékenységet, a Pécsi Tudományegyetem Műszaki és Informatikai Kara, illetve a Kreatív Ipari Klaszter. A Műszaki és Informatikai Kar abban szerencsés helyzetbe került, hogy behívtak, hogy egy Train the Trainers, valójában egy képzőképzését végezzünk el. A fa, mint témája vagy alaptémája ennek a projektnek, ez ugyanúgy a Műszaki Karon is egy alapanyag, amelyet ugye sokat használunk, és ez volt a lényeg ennek az egész invitálásnak a mi oldalunkról, hogy olyan képzőket, olyan oktatókat tudjunk bevonni, akik ezzel ugye foglalkoznak. 4 témára szűkültünk, ezek között ott vannak a fatermékek roncsolásmentes vizsgálata, vagy a fával való tervezés, vagy mechatronikai mérések a fa alapanyagokkal. Ezeket próbáljuk úgy átadni ezeknek a vállalkozóknak, valójában ők a stakeholdereink a pályázatban, hogy hogyan tudják a saját cégükben ezeket úgy alkalmazni, hogy a pályázat célját is tudjuk segíteni, hogy minél jobban a digitalizációt be tudjuk vezetni ezekben a vállalkozásokban. Úgyhogy mi ezzel az oktatással próbáljuk segíteni a cégeket bizonyos alapelvek és irányelvek alapján, hogy ők esetleg hogyan kezdjenek hozzá, vagy aki már folyamatában van, hogyan tud még új technológiákat bevezetni, hogy milyen irányzatok vannak ma, amelyeket akár alkalmazni is tudnak.